Szevasztok! Rikári vloggal jelentkezem. Romániában vagyunk, nevezetesen Bukarestben, a főpályaudvar, azaz a Gara de Nord, azaz az északi pályaudvar előtt, és ide nézzetek, mi ment el mögöttem. Mindjárt kicsit utána is megyünk, mert hogy igen, itt Bukarestben közlekednek Ikarus trollibuszok. Hát bocsánat az ellenfényért, megpróbálom úgy felvenni, hogy ne legyen annyira ellenfényes. Szóval itt Bukarestben közlekednek Ikarus trollibuszok, és egyébként a világon itt közlekedik ma már a legtöbb Ikarus trollibusz, nevezetesen ilyen Ikarus 415T típusú kocsik, és az érdekességük az, hogy ebből a típusból 205 darab készült, és ennek a nagy része 200 darab Bukarestbe került. Volt két bemutató kocsi, az egyik a magyar városokban, Pozsonyban is megfordult, illetve egy másik pedig Oroszországban, de ezekből nem lett széria, viszont Bukarestbe 200 darabot, Galacba pedig 3 darabot gyártottak, és ezeket egyébként a prototípus kocsik azok 1992-ben készültek, a sorozat pedig 97 és 2002 között, tehát már ezek igen idős járművek. Közben itt figyelem, hogy nem jön-e még, mert teljesen kiszámíthatatlan, hogy mikor jön Ikarus trolli. Szóval ezek már igencsak idős járművek, ugye 20-26 évesek, és hát a bukaresti közlekedési vállalat szeretné őket kivonni a forgalomból, és valószínűleg ez jövőre meg is történik. Már amúgy sem közlekedik az összes, kb. A információim szerint a fele, tapasztalataim szerint kevesebb, mint a fele közlekedik. Az az apropója a forgalomból való kivonásnak, hogy új trollikat szereznek be Bukarestbe, Solaris, önjáróképes Solaris trollikat, olyanokat, amilyenek ugye nálunk is ma már a budapesti flotta gerincét képezik. Ezek elméletileg jövőre fognak megérkezni 2024-ben, Európai Uniós forrásból vásárolják meg őket, és 100 darab fog érkezni Bukarestbe, és hát egyes források szerint teljesen kiváltják az Ikarus trollikat, más források szerint néhány darab mutatóba lehet, hogy fog maradni. Én minden esetre most a romániai utazásomon úgy döntöttem, hogy az Ikarus trollikat nem hagyom ki. Európa és a világ legnagyobb Ikarus trolli flottáját manapság a legnagyobb, ezt most nem hagyom ki. Egyébként Ikarus trollik, ugye Budapesten néhány darab GVM közlekedik, ugye a csuklós 280T, amúgy ilyen Irisbus trollik mennek, ami itt elment a hátam mögött, majd azt is fogok spottingolni. Ugye Budapesten Ikarus 280T GVM-ek, azt hiszem, hogy Szófiában is néhány darab talán még van ugyanebből a típusból, és Ukrajnában vannak még Ikarus trollik napi forgalomban, de hát ezek mind icipici flották, ellenben itt Bukarestben még nagy számban közlekednek, bár már nem sokáig. Egyébként itt Bukarestben a trollibusz nem a gyorsaságáról híres. Ha megnézitek itt a felsővezetéket, akkor láthatjátok, hogy ez egy merev felfüggesztésű felsővezeték. Éppen ezért az áramszedők könnyen kiugranak, és a trollibuszok emiatt nem is mennek gyorsan. Hát a 20-25 km/h-nál többel nem ment a trolli, de hát volt, amikor még lépésben sem. Egyrészt azért, mert Bukarestben jellemző az itt is az előbb látható verkehrskáosz, ugye forgalmi káosz, bár most megindult a forgalom, de elég nagy dugók vannak, és hát sokszor lépésben araszol a trolli, és hát nem segít a történeten az sem, hogy ez a felsővezetékrendszer van használatban. Itt van például egy ilyen villamosos keresztezés. Hát itt a villamosnak a vezetéke van megszakítva, pontosan az ismert okból,
hogy a troli áramszedője ne ugorjon ki. Egyébként, ha esetleg Bukarestbe látogattok, mert például meg szeretnétek nézni a trolikat, vagy más érdekességeket, akkor javaslom, hogy jó nagy ráhagyással számoljatok a városi közlekedést, mert hogy óriási a káosz a forgalomban, főleg hétköznap, de még hétvégén sem olyan zökkenőmentes, mindazok mellett, hogy a Cseferében kellemesen csalódtam, ugye rossz híre van a román vasútnak, de gyakorlatilag az én utazásaim alatt most itt a 4 napban 12 perc volt a legnagyobb késés, azt is behozta, tehát a tényleges leszálláskori legnagyobb késésem az 7 perc volt, amivel tulajdonképpen nem veszítettem semmit, mert átszállás nem veszélyeztetett, és viszont itt a városi közlekedésben itt elég komoly zavarokat tapasztaltam. Szombaton a metró késett nagyon sokat, amikor odafelé mentem Konstancába, most pedig hát a trollibuszos utazásom, az a körülbelül 20-25 perces út, az olyan 45-50 percig tartott a dugó miatt, meg amúgy se gyors a trollibusz, és természetesen nem akkor jöttek a járatok, hát emiatt a kaotikus forgalom miatt ugye a menetrendet a járatok nem tudják tartani, és ugye igaz ez akkor is, hogyha autóval vagy taxival közlekedtek, mert azok is állni fognak a dugóban. Talán annyi, hogy a taxis az rutinos bukaresti autózó, és jobban fog tudni mozogni a dugóban, mintha ti vezetnétek, vagy mint hogyha a trollibusz menne, mert hát ugye a trollibusz az meg egyrészt vezetékhez is kötött, másrészt meg nagyobb jármű, és nehezebben manőverezik ilyen kaotikus helyzetben. Na hát én nagyon köszönöm, hogy ezt a kis videót megnéztétek. Itt közben, hát vagy videó közben, vagy a végén jönnek még a Ikaruszos snittek, nem tudom, hogy hány darab, eddig néhányat sikerült, egy-kettőt sikerült felvenni, igyekszem utazni is, és más pontján a városnak is filmezni őket, remélem sikerül. Én Rikári voltam Bukarestből, köszönöm, hogy megnéztétek, tartsatok velem legközelebb is, sziasztok, csüssz, és iratkozzatok fel, csatlakozzatok csatornatokba.